Sziasztok! Köszöntelek titeket újra itt. Az előző videó alatt kérdeztétek, hogy a Heon márka lengyele. Igen, ez a márka lengyel. Ennek többen örültetek, hiszen a lengyel sminktermékek mindig is nagyon kedveltek voltak. Nem egyszer szoktam hallani, hogy hú, azok a jó, régi, krémes, tartós és gyönyörű színekben pompázó lengyel rózsok úgy eltűntek. Jó hírem van. Most egy rúzsos videót mutatok nektek, ahol először megmutatom a kínálatot jelenleg a márkából. Nézzük! Miután láttátok, hogy többféle sorozat van a rúzsokból, most egyet kiválasztok, amit swatcholni is fogok, és fel is teszem az árnyalatokat. Ő nem más, mint a Velour Rouge, mely egy folyékony matt rúzs, és 10 árnyalatban készül. Ez a rúzs Lengyelországban korábban kategóriájában díjat is nyert. A csomagolásán egyébként az is szerepel, hogy lip tinta, tehát ez azt jelenti, hogy extra tartós, száradás után nem mozdul el, több órán át az ajkakon marad. Ami még nagyon jó, hogy E-vitamin tartalmaz, ezért alatta nem szárad ki az ajak. Nézzük az intenzíven pigmentált Velour Rouge-t. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Remélem tetszettek az árnyalatok, a videó alatti linkben megtaláljátok az elérhetőségét a Velour Rouge-nak. Köszönöm, hogy velem tartottatok, további szép napot, sziasztok!